Sziasztok! DJ Dominik vagyok, és hát nem minden kutyusnak van ilyen szerencséje, mint Agapének és Marcipánnak, ugyanis ők ketten örökbefogadott kutyusok. Marcipán egy kutya otthonból került ide, őket kiskorukban egy dobozba rakták ki a vasúti sínek mellé, itt Szentendrén, pontosabban a hévsínek mellé. Agapé pedig diszpláziásan született, de több műtéten túl vagyunk, és szerencsére egészséges és szaladgál. Kérlek benneteket, gyertek el június 10-én a Petőfi Csarnokba, ahol nagyon sok kutyabarát zenész vár benneteket, és egy közös jótékonysági akcióra is várunk mindenkit. Segítsünk együtt a Paksi Kutya Otthonnak, ahol több száz kutyus várja, hogy örökbe fogadják, és várja az ételt minden nap. Sajnos nehéz helyzetben vannak, segítsünk együtt. Ott lesz velünk Gangsta Zoli, Kiki és még sokan mások, akik szintén kutyabarát közszereplők. Nagyon-nagyon nehéz helyzetben vagyunk, 500 kutyával vagyunk itt Pakson, és itt a körülmények olyanok, hogy ma van kaja, holnap nincs kaja. Amit kis ételmaradékot a kis diákok meghagyják, azt szoktuk megkapni, de sajnos most már az sem lesz. Segítsenek, hogy ezek a szegény állatok átviszeljék ezt a 3 hónapot, mert óvoda, iskola most már nem lesz ez a kevés kis ételmaradék sem, és nagyon nehéz beszerezni mindent. Csak a szponzorokra tudunk támaszkodni, és nagyon-nagyon kérek minden olyan embert, aki egy picit is szereti az állatokat, segítsenek rajtunk, mert hiszen azért 500 kutya nem kevés. Szóval június 10-e, Petőfi Csarnok, már 16 órától, gyertek!